sokan már hallották, hogy sok betegség, amivel mi találkozunk, az hallottunk már valaki ideges, stresszes, nem megfelelő tudott állapotban van, ez minden tud befolyásolni. Mi most ezt megbeszéljünk egy másik szempontból, az ajurvéda szempontból, mert általában ember így satszol. Igen, hogyha valaki túlagódik, akkor vérnyomás fel fog menni, és így tovább, és így tovább. Inkább mondjuk úgy, hogy többség ember tapasztalatokból rájött, hogy igen, valami van, és azért szokták is mondani, doktor úr, lehet, hogy ez egy lelki problémám. Persze nem pont lelki, hanem a pszichikai, ugye a pszichika és a lélek, van egy kis különbség. És akkor most ezt megnézzünk ajurvéda szempontból, új téma. Lehet, hogy valakinek nehéz lesz, rögtön így figyelmeztetek, hogy lehet, hogy szóval ne legyenek türelmesek, próbáljanak koncentrálni, mert sok szanszkrit szó lesz benne. Jó? Oké. Okay. De megpróbáljunk, és akkor most van 37, 50, 20 kor be kell fejezünk. Na nézzünk meg, mi lesz ebből. Elsősorban, hát hogy egy kicsit így megigazítunk, mert nem szeretem, mikor valami nem ilyen egyenes, ahogy kéne. Így. Ez már jobb, ugye? És még húzunk egy kicsit elrébb. Így. Hopsz, bocsánat. Rendben. Akkor ez a tervünk mai előadásra, hogy fogunk beszélni, megbeszélünk a betegségeknek a 4 kategóriáról, mit mond ajurvéda, akkor a gyökeréről, ugye mivel mi az elméről fogunk beszélni, ezért a betegségnek a gyökerét megnézzünk, hogy hol van összes betegség igazából. Ilyen nem szokott lenni, hogy például az embernek a betegsége, vagy a rák, bármilyen betegség fogja, és akkor csak ott elkezdődik magától. Nem, van mindig előzményei. Ezeket majd mindjárt összerakjuk mindent. Jó, akkor érzelmeknek az analízését fogunk csinálni, mikor már tudjunk a gyökerét, és akkor megnézzünk, hogy lehet megszabadulni minden betegségtől azáltal, hogy elmét rendbe hozzunk. Ez a hang magasság vagy erősség az jó mindenkinek? Mindenki hall rendesen? Akkor egy kicsit így hangosabban beszélek. Nyugodtan lehet jelezni, hogyha nem értenek a magyar nyelvemet, vagy nem hallják, szóljanak, mert az a lényeg, hogy menjen a kommunikáció. Oké, megyünk tovább. Akkor Charaka Samhita. Miről beszél a Charaka Samhita? Arról beszél, hogy van néha betegség, még van hely, pont időben jöttek, lehet itt egy kis akadályverseny van, mert nem olyan egyszerű a tudáshoz jutni, meg kell dolgozni érte kicsit. Először kellett ide utazni, nem tudom honnan, és itt az utolsó tesztek, hogy átmennek még ezt is, és kibírják idegileg, akkor tudást képesek befogadni. Oké. Okay. Az ajurvédának egyik fő szentírása Charaka Samhita. Ez a könyv, Charaka. És van egy, hát a versekből, szanszkrit írásokból áll a Charaka Samhita, és egyik arról szól, hogy Sarva Dharman Parityaja, add fel minden feladatot most, és foglalkozol a testeddel. Egy fontos dolog. Mert hogyha az embernek teste beteg, akkor nagyon
nehéz boldog lenni, nagyon nehéz elérni a célokat, és így nagyon nehéz valamiben sikeres lenni. Ezért az egészség, ez egy fontos alap. És ajurvéde azt mondja, jó, akkor fogd meg, és foglalkozz a testeddel. Mert nekünk sokszor nincs idő. Van idő? Nincs időnk, ugye? Majd elmúlik, majd valahogy, és utána, amikor jövünk orvoshoz, akkor mondja, sürgős most műteni kell, mert 5 perc múlva meg fog halni. Ugye szokott ilyen lenni. Még jó, hogy most jött utolsó pillanat. Még egy 10 perc, és akkor meghal. Nagyon sokszor ez történik. Ezért ez egy fontos dolog. Hogyha valaki szeretne valamilyen eredményeket elérni, akár meditációban, nem lehet meditálni egy beteg testtel. Ezért van a jogában asana. Ugye az asana gyakorlatok, meg a pranayama, főleg asana gyógyítja a testet, pranayama meghosszabbítja az életét, megnyugtatja a tudatot, és utána ember tud meditálni. És a másik, amit szeretnék mondani, hogy ajurvéda, ő nem veszi külön az embernek az egészségét az élet céljától. Az egész védikus kultúra, tudomány minden megadja, amire szükség van embernek, tudás, testi egészség, pszichikai egészség, de adja egy céllal együtt, hogy van célszerűsége mindennek. Az egészség, ajurvédés tanítja, az egészség nem azért van, hogy csak legyél egészséges, és hal meg egészségesen, mert úgyis meghalunk, nem? Hogy szokták mondani? Aki egészséges élete módot él, az egészségesen meghal. Annak mi az értelme? Hát kevesebbet szenvedett. De a minden védikus írás mondja, hogy vannak magasabb céljai. És egészséges ember, ez nem csak a test megint, hanem ez a pszichika is egészséges. És csak egészséges pszichikával lehet elérni mély célokat, vagy magas célokat. Mind a kettő irányba igaz. Ezért fontos feladni mindent, és meggyógyítani magát. De megint nem csak a testről van szó. Azért, hogy mondják a modern orvoslásra? Alapatikus. Testgyógyítás. A ajurvéda gyógyítást úgy neveznek, hogy pszichoszomatikus, ugye? A test és a pszichika. Szaladunk tovább. Igen, miben különbözik? Megint, amit most meséltem, abban különbözik kettő. A modern orvoslás és az ajurvéda orvoslás. Ugye a modern orvoslás például sokszor nem látja teljes képet, mert most van fülész, gigész, milyen van még? Ortopédisz, meg mindenféle. Nem sokára lesz jobb fülész, meg bal fülész, kettő külön tudomány lesz, akkor a gigésznek a felső része, giginek a alsó része. Szóval ott sokszor el van viszve a teljes kép, és ilyenkor nincs kapcsolat a többi szervekkel, mert a szervek együttműködnek egymással, egyik rántja ki egyensúlyba a másikat, a tudat, és akkor mint a kettő irányból működik. Ugye, hogyha rossz a tudatom, akkor beteg leszek, hogyha beteg vagyok, rossz lesz a tudatom. Ugye, kinek már fájt a foga? Tudta akkor nevetni és mulatni? Nem tud, ugye? Akkor mondja, figyelj, most nem vicc, nincs vicc. Ugye? Hát igen, ez a különbség a modern és a ajurvéda világ. Lehet, hogy valamikor ezt az előadást kicsit lassabban valahol máskor megtartom, majd YouTube-on lesz elérhető. Most ezt is felrakjuk, mert ez egy picit tömörítve lesz, hogy gyorsan. 50 perc alatt, vagy már kevesebb is. Akkor a betegségeknek van 4 kategóriája, amit ajurvéda megossza ezeket, a betegségeket. És az egyik pont itt van, örökölt. Na az öröklés szó, az nem pont az, amit megint általában ember érti, hogy örököltem, akkor sokszor azt mondjuk, hát igen, a nagyapától, nagymamától, szüleimtől örököltem. Nem, magamtól örököltem.
az előző életekből. Szóval ez az öröklés a betegségeknek. Az, hogy én apámtól, anyámtól örökölök betegséget, az ilyen valami van, de nagyon kicsi hatása. Sokkal nagyobb, 95%, 99% ez, ami én hagyatékot vagy végrendeletek írok magamnak a halál pillanatban a következő életre, hogy miket fogok majd hasznosítani, vagy mitől fogok kicsit kényelmes helyzetbe kerülni. Kényelmetlen helyzetbe. Ez mi az a karma? Ugye az a öröklés, ez a, hogy egy kicsit így megszokott nyelven beszélünk, ez a karmikus betegségek. Mi a karma törvény? A karma törvény, ez egy egyensúly a világban. A harmóniát és egyensúlyt tartja. Amikor van felbontva valahol az egyensúly, akkor a karma törvény kiegyenlíti. Hogyha én élek, ugye, mi az az egyensúly? Az egyensúly, a világ az egész így működik, ugye, önzetlenség és a szeretet. Ugye, amikor mi megyünk a fához, és szedjünk a gyümölcsöt, ő nem kér semmit tőlünk. Kitől szokott fa benyújtani a számlát év végére, hogy figyelj, ennyi kiló almát szedtél, akkor, hogyha most nem fizetsz ki plusz áfa, akkor beperelek. Nincsen. Miért? Mert önzetlenül végzi a kötelességet a fát. A fa. Fának ez a kötelessége. És ez emberek társadalomra ugyanez az egyensúly. És harmónia, és a szeretet. És amikor ember kezd mohó lenni, önző lenni, akkor felborítja az egyensúlyt. És utána jönnek a betegségek, a problémák, amit ki fognak egyenlíteni ezt az egyensúlyt. Visszarakják, hogy legyen harmóniás egyensúly. Embernek feladata ezeket megtanulni, majd egy kicsit később erről fogunk beszélni. Szóval nekünk ez a feladat egyik, hogy majd fogunk látni, hogy kell gyógyítani. Ugye például, hát itt majd fogok beszélni háromféle gyógyítási módszerről is, nem csak az elme gyógyítási módszerről, arról is, hogy hogyan lehet ezeket mind gyógyítani, mint a karmát és a többi, de előbb nézzünk ezt a négy kategóriát. Tudnak-e követni, nem túl gyorsan beszélek? Okay. Mert hogyha túl gyors, akkor szóljatok, le fogok lassolni. Akkor még rosszabbnak el lehet aludni, nem? Hogyha lassú leszek. Akkor a korai gyermekkorban rejtő betegség, rejlő betegségek. Ez azt jelenti, hogy a gyerekkoromban traumákat, ami hibás nevelés által megkaptam. Hogy ugye 7 éves kórik a gyerek védtelen, a pszichikája nagyon-nagyon védtelen, ő nem érti különbségeket jó és a rossz között, ő csak élményeket, mint egy szivacs magába szívja. Ezért 7 éves kor alatt gyereknek csak szeretetet kell adni, mert utána egész életében ezt fogadni tovább embereknek. És amikor gyerek látja, veszekednek a szülők, vagy ilyen negatív dolgokat, az traumánként megjegyzi, úgy, hogy tudat alatilag. És lehet, hogy maga az eseményekre nem fog emlékezni, de már be van programozva betegségekre ez a gyerek, mert fog félni, nem fog tudni kommunikálni, zárkozott lesz, akkor, hogy mondjuk, olyan érzés, hogy nem vagyok képes semmire, ez milyen? Hogy mondják el? Depresszió, önbizalomhiány, igen, ezek lesznek, és utána a gyerek beteg lesz. Szóval nagyon erősen befolyásolja a szülőknek a kapcsolat a gyerekkel, főleg 7 év alatt. És nagyon sok betegség van ezek után. Akkor a harmadik betegség, ami finom lények okoznak, szellemek. Ugye, buta vidya, az ajurvédának van egy komoly orvoslás, buta vidya, ami a pszichiátria, pszichológia, szellemek, meg ilyenekkel gyógyítja
az tanulmányozza, vizsgálja, és akkor utána gyógyítja az embert. Ez a harmadik probléma. Mert nem mindig tompító gyógyszert kell inni embernek szedni, hanem valamikor speciális módszerekkel, ritusokkal, szent dolgokkal ki kell tisztítani a tudatot, hogy távolozzon ki az az élőlény, amelyik zavarodottságot okoz az embernek. Valamikor kell gyógyszer, szóval ott is van, hogy mi az oka. Van, amikor élőlények, valamikor ugye a vátá dósa, a levegő bezavarodik, akkor is egy pszichikai probléma lehet. Akkor negyedik, a nem megfelelő viselkedés által. Ez pont a tudat állapot, hogy ember megint nem tudja viselkedni, ez mit jelent? Nem ismeri az a boldog életnek a törvényeiket. Ugye a harmóniának a törvényeket, pont ami az alap, önzetlenség, szeretet, és így tovább. Hogyha nem ismeri, akkor nem tudja, hogy kell viselkedni, hibákat követi el, ezzel már fog programozni magának betegségeket. Ezeket fogunk főleg elemezni, mert az mindegyik elmével van kapcsolatban, mert mindenhol igazából elmében van a probléma. Ezt is, szóval igazából mindegyikre lesz válasz, amikor mindjárt fogunk tovább analizálni. És amit szeretnék még hozzáadni, hogy látjuk, van négy kategória. Az azt jelenti, hogy mindegyikre van saját módszere, hogy kell gyógyítani. Nem, szimptomák lehet hasonlók. Lehet, hogy gyulladás van, de másképpen kell gyógyítani ezt, másképp ezt, másképp ezt. Általában most, ami mondjuk tradicionálisan, nem az okát gyógyítanak, hanem szimptomákat. És ezért működik sokszor, jobban érzünk magunkat, valamikor meg ajurvéda orvosok, akik vannak, mert mindjárt megmutatom, mi az igazi ajurvéda orvos, milyen módszereket kell használnia, ami leghitelesebb. Általában nem használnak mindent, akkor segít, egy darabig jó vagyok, és utána visszatérek a saját sínre. Ugye, és utána mondja, hát minden évbe kell jönnöd. Igen, mert ez jó biznisz. Nem nekünk, sajnos. Akkor nézzünk tovább. Követhető? Érthető? Oké. Megyünk tovább. Akkor háromféle gyógyítási metódusa létezik. Az egyik Yukti Vyapasraya, az azt jelenti, hogy akkor gyógyszerek, masszázs, méregtelenítés, pancsakarma, ami már mindenki ezt hallottan gondolom, mindenféle gyógynövényekkel, meg köpölyő, meg ilyen, meg ez a, ami közvetlen ilyen testi dolgok. Ez az egyik. Az már jó, de csak egy része az ajurvédának. A másik, a áldozatok, rítusok, karma diagnosztika. Ez azt jelenti, hogy ajurvéda orvosnak asztrológiához kell érteni, vagy mondjuk így, hogy egy jó asztrológus, vagy jó ajurvéda orvosnak asztrológiához kell érteni, vagy kell legyen mellette egy asztrológus, mert az a, főleg a karmát úgy lehet gyógyítani, hogy meg lehet nézni, hogy okay, asztrológia csillagok mutatják, hogy neked milyen hajlamok vannak, az már lehet látni az emberen a betegségekhez, és meg lehet előzni. Milyen hajlamok vannak a tudatban, ami megint karmikusan hibákat, hiányságokat rendelkezel, és mit kell tenni. Valamikor lehet tudatosan javítani, valamikor kell valamilyen áldozatot végezni, valamiféle ritusokat,
adományozni, vagy megetetni valakiket, valamikor varjukat kell etetni, valamikor majmokat kell etetni. Nagyon sokféle asztrológus, mert a bolygókkal van a kapcsolatban, mondjuk a varjú egyféle bolygókkal, mert ez egy képviselnek egy bolygót, ami karma által az a bolygó rám hat negatíven, akkor van egy másik bolygó, akkor a majmok, és akkor sok mindenféle, akkor adomány, ez másik. Szóval le van írva a könyvekben, hogy mi, hogy kell gyógyítani kiegészítőleg ezekkel a dolgokkal, miután van diagnosztizálva mi a karmát. Daivi, ez pont ez a felsőbb erők, hogy mi próbálunk valahogy aktiválni, hogy ránk pozitíven hassanak a felsőbb erők. És azok felsőbb erők mögött vannak felsőbb irányítók. Ez nem maga Isten, hanem vannak más élőlények, akik nem Isten, de nálunk kicsit többet tudnak. Sokkal kicsit. Kicsit sokkal. Akkor szatva, a vyajana, ez pont az elme javítása, vagy az elme gyógyítása, ami pont arról szól, hogy hogy kell, majd erről fogunk beszélni igazából. Ott is ember tanul ezt a metódus, és tanul arról, hogy hogyan az elme kapcsolódik a betegségekhez. Ugye, mi ma az időhiány miatt nem fogunk konkrét betegségről beszélni, hogyha így viselkedsz, akkor a máj szenved, hogyha így viselkedsz, akkor a vesed szenved, hanem mi kicsit jobbat csináljunk. Mélyebben megyünk, és mi az elveket, mert ha megtanuljunk az elveket, akkor a részlet nem annyira fontos, mert hogyha mi azt a gyökeret megjavítjuk, akkor minden jobban fog működni az életünkbe. Oké. Még jó haladunk. A kérdésem lenne, hogy mit tudjunk, hogy ki tud mondani, ki mit hallotta, hogy mik a általában a betegségnek a gyökerei az embernél. Lelki betegség, jó, oké. Stressz, még? Táplálkozás, nagyon jó, még? Jó, lelki betegség, stressz, táplálkozás, nagyon jó. Igen, mi fogunk mindjárt erről beszélni. De a betegségek általában a gyökere, amikor valaki túlzottan ragaszkodik valamihez, nagyon szenvedélyesen vágyik valamire. Ez a megint önzőség, ez a gyökere. Mert a stressz, ez már következménye ennek. A lelki betegség ennek a következménye. A rossz táplálkozás, ez már ennek a következménye. Itt kezdődik a betegség. Hogyha én nem élek harmóniában a világgal, az egyensúllyal együtt, hogy önzetlenség, szeretet, és így tovább. Ez az alap. Fenntartható boldogság csak akkor, mikor ember önzetlen. Csak akkor. Másképp tudjunk, hogy nem. Kipróbálta már lenni nem önzetlen. Próbálta már valaki? És kísérletezte valaki, hogy most nem leszek önzetlen, most önző leszek. Vannak tapasztalatok? Folyamatosan. Néha próbálunk önzőtlenek lenni. Igen, nagyon jó. Így van. Igen. És akkor ez a probléma. Mert világ is önzetlenül működik, hogyha mi önzetlenül fogunk működni, meggyógyulunk. Mindjárt ezt megnézzük, ez hogyan működik. Milyen mechanizmus, vannak finom mechanizmusok. Akkor, hát van az első, ami miatt ember kezd önző lenni, ugye ez a rága, ez a pont önző, mohó ragaszkodás,
És a róga, ez a szenvedés. Rága, adi, róga. A túlzott szenvedés eredményez szenvedély, eredményez szenvedést. Ez a szanszkritnak a magyarázata, vagy fordítása. Akkor az első az a tudatlanság. Az ember nem tudja, hogy ki vagyok én, hogy kell élni, ugye, lehet, hogy megtanultam színusz, koszínusz, tangens, katangens, mi tanultok még iskolában. A Mendelejev táblázatot tudok így csak úgy kis újból, de ez még mindig az élethez nem teljes kép, ugye, hogy boldog legyek, csak nagy a kis kép. És akkor ez egyik a tudatlanság. A tudatlanság a főleg az, hogyha én nem tudok, én ki vagyok. A főleg, amikor minket, hogyha nem is mondják ki most a oktatási intézményekben, de a benyomás az, hogy te vagy ez a test. És ez a tudatlanság, hogy én gondolom, hogy ez a test vagyok. És akkor ez egész kultúra erre fog épülni. Hogyha mi csak bemegyünk a városba, milyen nyomás alá kerülünk. Minden nyom ránk, hogy te vagy ez a test. Étkező, gyors, ilyen, olyan, a ruhabolt, kozmetikabolt, sportbolt, ilyenbolt, ha te merül abba a kis illúzióba, te vagy ez a test, te vagy ez a test. Ez egy probléma, ezt tudatlanságnak neveznek. És amikor én már gondolom, hogy én test vagyok, akkor én már hamis ego alatt vagyok, ugye a hamis azonosításom. Hogy én vagyok a test, ez egy hamis azonosítás a tudatlanság hatására. Akkor már itt fog indulni minden. Hogyha én hamisan képzelek, hogy én ki vagyok, akkor már nem tudom, hogy mi a jó, mi a rossz, az is hamis lesz. Mert én elképzelek, mi a jó, mert ugye mindenki közöttünk itt szerinte tudja, hogy mi a jó, mi a rossz. Igen, de hogyha én vagyok az induló pont itt, mert én vagyok, ez a hamiság, az önzőség, pont, akkor magamhoz mérek, mi nekem jó, mi én szerintem jó, és mi én szerintem rossz. És hogyha valaki jön egy ember, és beszél, hogy szerintem nem jó, akkor én azt mondom, hogy ez nem jó ez az ember. De nem biztos, hogy ez így van, mert ő szerinte én nem vagyok jó. Akkor kinek van igaza? Senkinek. Vagy mindkettőknek. Meg két gazember. Ezek után, hoppá, kevés az idő. Ezek után jön létre pont ez a hamis ragaszkodás. Vedd meg, most megvettél? Oké, gyűjts pénzt, most következő reklámban mutatjunk új dolgokat, azonnal gyűjts, vedd meg. Mert hogyha nem vettél meg, akkor legalább nézd meg a YouTube-on az unboxingot. Ismertek mi az unboxing? Kicsomagolás. Most ez egy élmény, hogy a YouTube-ra ember veszi valami dolgot, kamerákat berakja, és, és kicsomag, lehet utána kukába dobja, de ez a, mert utána nincs élvezet, nincs boldogság. Kicsomagoltam, és akkor mi van? És emberek néznek, na mikor ez a pillanat bekövetkezik, hogy én fogok kicsomagolni, unboxing, akkor én is felveszem, és YouTube-ra kirakom. Ez a hamis ragaszkodás. Ezt kell, azt kell, minden kell. Ez mellett van, ami nem tetszik. Akkor ez gyűlölet, ez nem kell, ez utálom, ezt meg akarok szabadulni, ezekkel nem akarok találkozni, kerülni szeretnék. Szóval akkor ez fog történni az emberrel. Van ez a kettő. Ragaszkodás, gyűlölet. Ez a kettő pólus, amiben él az ember, és ez nagyon-nagyon-nagyon erősen az elmét hullámoztatja. Ugye úgy mondják, hogy citta vritti, az ember kezd aggódni egész életben. Aggódik, mi lesz, hogy nem kapok? Mi lesz, hogy megint azt kell csinálni, amit nem szeretem? Mi lesz, hogyha megint bekövetkezik valamit, nem tudom, magasabb lesz az áfa? Vagy nem tudom, mi lesz? Még magasabb, vagy nagyobb, rosszabb, háború, nem háború, és kész. Már ember stresszbe él. Mert ez a kettő eredményez félelmet. Abinivesa, az azt jelenti, hogy félelem. Ember fél elveszíteni,
ugye, és ember fél átélni az, amit nem szeret, és ember fél a haláltól végső sorban. Szóval ezek így következnek be a tudatlanságtól és a hamis egótól, a hamis azonosítástól, akkor ez a három létre fog jönni, és ember nagyon boldogtalan életet kezd élni. mindjárt megnézzünk, akkor ezek szerint, hogy fog alakulni probléma az ember életében, mint egy betegségek. Ugye, nézzünk meg. Először egy pár szót mondanék a Yoga Sutrából, ugye a jóga gyakorlatoknak egyik hiteles írása, a Yoga Sutra, amelyeket Patanjali Muni, egy szent bölcs, írta le az egész írást, és ő nem csak a jogáról beszél, hogy a aszanákról és ennyi, hanem ő beszél pont minden, hogyan működik a pszichika, hogyan működik a test, nagyon komolyan karmát, hogyan működik a karma, hogyan össze van minden így kapcsolódva, ami tudatunk, a viselkedésünk, a pszichikának a működése, stresszek és a többi a karmával, mert mindennel, hogy olyan ember magának teremti a karmát. Szóval minden. És utána mutatja, hogy hogyan joga karmát tisztítja és égeti. Lehet égetni a karmát. Egyiket azt mondja, hogy Sukha Anushai Rága. Sukha szó azt jelenti, hogy boldogság. Hogyha valaki élvezetet kap valamit, nem valami, hogy most ebédelt, hanem pont ez a szenvedélyes élvezet, amire nagyon így van, hogy mondjak, hergelve a társadalom által, a reklámok, ahogy szenvedélyesen akarom, akkor fog benne aludni, Anushai, ez alszik, egy ragaszkodás. Benne fog aludni egy ragaszkodás. Ez a ragaszkodás, ez azt jelenti, hogyha alszik, az nem baj, de a probléma az fel fog ébredni, ez a ragaszkodás, hogy még egyszer ezt átéljek, hogyan? Még többet, nagyobb adagot, és ez már kevés amennyi volt, még akarok, és még akkor ez a mohóság. Ugye, és itt már megvan törve az egyensúly, harmónia az életébe. Akkor már van ez a hullámztatás az emberbe. Mindjárt ezeket, mindjárt még egy kicsit fogunk tovább. Mondjuk egy példát mondom, ugye hogy kezdődik a kábítószerezés. Remélem, hogy itt senki még nem próbálta, én sem próbáltam, de mindenki látta, hallotta, ugye? Hogy kezdődik kis dozissal, ugye? Kis. Kapja szukát, mert biztos van valami élvezet, szerencsére nem tudom, csak a szavakból, de biztos azért valami, mert valami van. És utána rögtön alszik benne ez a vágy, még egyszer akarok. De ez nagyon gyorsan fel fog ébredni, és mondja, fú, na még egyszer, ez olyan jó volt, akkor még egyszer. Harmadikra már kevés, már kell kicsit nevelni, kell fokozni, és mégis már kevernek alkohol, kábítószerre, vagy nem tudom, mit csinálnak. Mi a vége, már tudjunk ennek. Vége. A vége. Az a vége. Szóval ez a probléma, hogyha valaki... Most nem arról van szó, mondjuk, hogy nem szabad vágyni. Vannak, inkább úgy mondjuk, hogy vannak szükségletei, amire vágyni egészséges, mert mi lelkek vagyunk, élő, tudatos, érzelmi lények, nekünk van igény vágyni, és igény érzelni dolgokat, érezni. De van előírva, hogy mi az az egészséges. Ez pont megint ez az önző dolog. Akkor a másik, ugyanaz a másik oldala, dukha. A dukha az azt jelenti, hogy szenvedés. Anushai dvesa. Hogyha én valamitől kaptam rossz élményt, ami nekem kényelmetlenséget vagy szenvedést okozta, akkor bennem fog aludni már egy gyűlölet. Fogok gyűlölni, dvesa. Fogok ugye gyűlölni valakit, ami fog nekem szenvedés megint utána okozni. Ugye ez így mutatja, ez a pszichológia, ugye, ami sokkal hamarabb írta le a Patanjali Muni 2500 év ezelőtt, mint bármilyen pszichológus van most a világban.
És akkor van milyen gyűlölet? A gyűlölet akkor az lesz, hogy akkor mi fogunk kritizálni valakit, vagy utána háborút fog eredményezni az a gyűlölet. Rontja a kapcsolatokat az emberek között, a társadalommal között, és akkor ezért vannak a végül háborúk, harcok, háborúk. Ugye munkahelyen is vannak nekünk ugye csoportban mindig egy ember, akit gyűlölünk. Ugye? Van. És nagyon nem szeretjük, hogy mindig van, aki minket gyűlöl. Hát miért? Hát miért mi gyűlölünk? Ez a válasz, hogyha mi gyűlölünk, akkor minket is gyűlölnek. És akkor itt van az egyensúly. A karma törvény hozta az egyensúlyt. Hogyha mi szeretjünk, akkor minket fognak szeretni. Jézus Krisztus nagyon jó ismerte ezeket, ugye? Amit most beszélek, hogyha valaki párhuzamosan emlékszik az Jézusnak a tanításait, akkor teljesen párhuzamban vannak a dolgok. Nagyon kevés az időnk. Szaladunk. Figyelem! Figyelem, figyelem! Az ötödik vágányon, akkor most... Szóval ezek az erős vágyok, amik vannak, amiről most beszéltünk, ez a rága, ez a szenvedélyes vágy, az elmét kiveszi az egyensúlyból, kibilinti, és fog lángolni, mint egy erdőtűz az elmébe. Ember már nem tud semmire koncentrálni, csak ezt a vágy, ez a vágy, ez már érleli az embert, égeti belől. Én mikor égeti az a vágy az ember belől, akkor hogyan fog ember oltani ezt a tüzet? Hogyan szokták? Logikusan válaszoljunk, csak logikusan, nem? Megteszünk, ugye? Hogyha van egy vágy, akkor teljesítem a vágyomat, és akkor unboxing, megvolt, most egy darabig nyugalom. Csak akkor tudjuk, hogy anusáé lesz, aludni fog az adagulás nevelő vágyunk, hogy még jobban és még jobban. Szóval igen, általában ez lesz, és akkor az eredmény az nem lesz megfelelő, hogyha teljesíti a vágyokat, mert akkor az ember fog szenvedni. Mert ez egy illúzió, nem jól működik ez az egész rendszer, hogyha mi próbáljunk olajot önteni a tűzre. Mert vágyteljesítés, ez egy olaj. Hát akkor lehet mondani, opa, most megsajnáltam, hogy előttem erre az előadásra. Ilyeneket mondanak, vágy illúzió, mert nem szabad vágyni. Ez az utolsó, csak legyen vége, most szerencsére 10 perc, 5 perc kibírom. Ne aggódjatok, lesz pozitív is. Nézzük, mi a pozitív. Egyik, hogy a vágyok csak ideglenesen, vágyoknak a elégítése, teljesítése csak ideglenesen oltja a tüzet, a tűzhevét, inkább úgy mondjuk. De nézzük meg, hogy hogyan működnek ezek a vágyok. Mondjuk, mikor forróság van kint az utcán, 55 fok, 60 fok, akkor legyen hideg, most itt miről beszéljünk? Forróságról. Hogyha hideg van, kint vagyunk, mínusz 40, ki már volt Szibériába? Érdemes egyszer kipróbálni. Nem kell annyira vágyni azért, mert nem lesz egyensúly. Szóval, hogyha van forróság, hogyha embernek hideg van, akkor a forróság az adja boldogságot, ugye? Nagyon szétfagytam, vizes lett a ruhám, a hóba, vagy valami, és utána bemegyek jó melegbe, és akkor boldog vagyok? Boldog vagyok. Amikor nagyon nagy melegem van, és nem tudom, izzadok, és már nem kapok levegőt ettől a melegtől, már kezd fájni a fejem, akkor a hő, vagy a hűség, hűvösség tud nekem boldogságot szerezni? Igen, tud. Akkor boldog leszek. Hogyha mondjuk az étkezés tud boldogá tenni az embert? Amikor éhes, ugye? Mert mondjuk, amikor ember fázik,
és mondanak, figyelj, itt egy kis jeges koktélt szeretnél inni? Az fog boldogságot szerezni? Nem. Vagy amikor forróságban van az ember 50 fokban, és mondanak, figyelj, itt van a szauna 100 fokos, bejönnél kicsit pihengetni? A meleg után kicsit kapcsolódj ki egy kicsit ettől a hőségtől, ami kint van. Ugye nem? Szóval látjuk, hogy a boldogság nem a vágy teljesítésben van, hanem mi történik. Ugye, és étkezés, hogyha ember lakoma után van, és akkor nekik ajánlanak valami finom dolgokat, egyé, tud neki ez boldogságot okozni? Nem, ez csak... De hogyha éhes valaki, és valaki jön hozzám, és mondja, figyelj, itt van egy kis száraz kenyér. Fú, hát ez egy lakoma, ugye? Mikor, akkor a száraz kenyér ez egy lakoma, amikor valaki éhes. Akkor boldog vagyok. Na, mi történik? Két perc alatt be kell fejezünk. Boldogság, ugye, vagy boldogtalanság, hogyha valaki boldogtalan, akkor ez okozza az emberbe, igen, ezeket megbeszéltünk, kicsit gyorsabban haladunk. A boldogtalanság, amikor valami velem történik, éhes, vagy forróság, vagy hűvőség, fázok, az felbontja az elmébe egy egyensúlyt. Nekem van egy probléma az elmébe. És mikor én eszek, vagy hidegből bemegyek melegbe, akkor az csak harmonizálja a tudatomat. És ennyi. És akkor ez a boldogság igazából. Ugye, hogyha kicsit analizáljunk itt a dolgokat gyorsan tovább, 3-2 perc alatt. Lényeg az, hogy amikor mi valami velünk történik, és vannak azok a mondjuk, hogyha mi vágyukra építjünk az életünket, de tudjunk, hogy a vágyok nem mindig teljesülnek. Vagy néha teljesülnek, fogjunk így, ugye? És hogyha néha teljesülnek a vágyok, az azt jelenti, azok, amik sok vágyunk van és nem teljesülnek, ez egy boldogtalanságot fognak okozni a tudatunkba. Akkor mik ezek a boldogtalanságok? Az érzelmek. Ez nem sikerült, ez nem adta, az lehet emberek miatt, minden miatt lehet egy probléma. És van egy problémás érzelmek. És itt most a lényeg az egészben, ami egy perc alatt elmondom, hogy lényeg az egész előadásnak. A probléma az, hogy a vágyok, meg itt ez a szenvedélyes, mohó, önző vágyak fognak eredményezni ezeket az érzelmeket nekünk. Hogy nem teljesül, valaki akadályozta, vagy kapok, amit nem szeretem, és akkor ez most miért ezt csinálsz velem, mondja, szokott lenni, és érzelmek. És akkor az érzelmek, ez egy probléma lesz, mert az embernek van kétféle emésztés. Egyik emésztés az a ételemésztés a gyomorba, a másik emésztés az a tudat, az érzelmeknek az emésztése, ami buddhi intelligenciával által történik, amit úgy is mondják, hogy sadaka agni, ez egy ilyen emésztő funkció a tudatunkban, az intelligenciában, az elmében. És a legnagyobb probléma az, hogy ember nem tudja ezeket megemészteni. És hogyha nem emészti meg itt, akkor nem tud emészteni. Észrevettek, hogyha nagy probléma van, stressz, meg minden, rosszul emészt a gyomrunk rögtön, ugye? Mikor nem emészt rendesen a gyomor, mi történik szervezetben? Toxinok keletkeznek. Hogyha mi nem emésztjük meg a érzelmeket, mentális toxinok keletkeznek, és kész. Akkor mi már nem tudjuk viselkedni, mi már áldozatok leszünk, és sikertelenek leszünk, és akkor jönnek mindenféle, hogy mondjuk, programunk belül, ahogyan mi egyre több és több hibát fogunk elkövetni. Végül. De érzelmeket fogunk tapasztalni. Szóval mi nem vagyunk gépek. Ez olyan nincsen, hogy most akkor megbeszéltünk, és akkor na, ma értettem ebből az előadásból, érzelmek a probléma, akkor nem fogok vágyni semmire ezentől, és nem lesz érzelmek, egy fatuskó leszek. Nem, mi élők vagyunk. Megint vágyok,
normális dolog, mert mi élők vagyunk. De tanulni kell, pont az, amit minden iskolába kell kezdeni, tanítani minden gyereket, hogy hogy kell érzelmekkel bánni, hogy kell azokat megemészteni, megérteni, feldolgozni, hogy ember legyen egészséges. És lehet, hogy én ezen a kis pozitív dolgon még egy pár dolgot gyorsan elmondom, mert kezdjünk csúsztni a másik előadásba, és én nem szeretnék, hanem tisztelettel kell lenni mindenki felé. És lehet, hogy befejezem. Ez is feltöltjünk a YouTube-ra, de valamikor valahol még tartani fogunk erről. Mert egy kicsit még részletesebben fogok mesélni, ezt is majd interneten lesz elérhető. Mert én már rossz érzésem lenne, hogy fog valaki csúszni miatta, mint a második előadásra. De amúgy nagyon kevés maradt, nem sok, de 2 perce nem elég neki. Végül ennyit mondanék, hogy röviden, hogy kell tanulni, elsősorban figyelni saját tudatot, én hogyan reagálsz, meg kell tanulnom kicsit kívülálló lenni. Nem abból a szempontból nézni, hogy nekem van igazam, én hogyan élek át, hanem kicsit kívülről, hogy lehet, hogy most igaza van, amit csinál velem, lehet, hogy így kell nekem, szóval kicsit, lehet, hogy most én ezzel a viselkedéssel kihúztam valakiből valamit, itt kell kezdeni, megfigyelés. Ugye ez lett volna még itt a végén, csak röviden mondom. Első, megfigyelés, kívülállóként kell figyelni saját magunkat, ez egy sokszor nehéz. Ugyanakkor kell egy koordináta, a mihez kell mérni. Nem saját magunkhoz kell mérni, hogy mi a jó, mi a rossz, mert általában mi erre vagyunk, hogy én szerintem, de van magasabb tudat, ami mi tudatunk fölött van, ő adja a koordinátokat, a mércét. És hogyha mi megtanuljunk látni magunkat, hogyan viselkedünk, hogyan reagálunk, hogyan élünk az életet, hogyan teljesítjünk a dolgainkat, és ezt ahhoz a koordinátához mérjünk, és ahhoz fogunk igazítani, akkor tudjunk megszabadulni minden problémától igazából a tudatba és a testileg. Röviden. Elnézést kérek, hogy mondhatjunk, ez csak bemutató volt. Akkor már ugye más. Akkor nem az, hogy nem jött, nem volt elég idő, ez csak bemutató volt. Köszönöm szépen. További szép napot kívánok.